Felkeltette a termék az érdeklődését? Minden linket a leírásban talál. Kapcsolja be a feliratokat, mielőtt nézni kezdi a videót. Köszönjük! A cseréhez szükséges szerszámok. További információkért nézze meg a leírást a videó alatt található linken. Ne hagyja ki érdekes videóinkat! Ne feledjen a feliratkozás gombra és a csengő ikonra kattintani. Minden héten új videókat teszünk közzé. Az alábbi leírásban találja a webáruházunkba vezető linket, ahol megvásárolhatja az alkatrészt. Felkeltette a termék az érdeklődését? Minden linket a leírásban talál. Ne felejtsen el feliratkozni!
Köszönjük, hogy megnézte! Ha tetszett ez a videó, írjon nekünk a hozzászólásokba. Kövesse közösségi oldalainkat. Fent vagyunk az Instagramon, a Facebookon és a Twitteren. Minden link a leírásban található.